Én Istenem, őrizd meg tűztől, víztől, rossz ember szándékjától, szerencsétlen haláltól. Ezeket mind elindultunk útnak, ezeket el kellett mondani. De reggel Mária harangszó. Szó ébresztette fel a falut. Aztán a déli harangszó. Este megint a Mária harangszó zárta le a napot. Az embernek viszonya volt Istennel. Semmi túlzás nincs abba, ha azt mondom, hogy Isten és Mária központú volt az élet. És más az az élet, mert mindennek tud örvendeni. Felkelik én jó rég velhajnalba, s megmosdódtam minden bűneimtől. Felkendőztem aranykendezővel, s kimenék én ajtóm elejébe. Feltekintik magas mennyországba, s onnat láttam mennyország kapuját, s azon beül mennyország ajtóját, s azon fejül egy rengű bütyütykét. Mellette ül anyánk Szűz Mária, s elabával rengetgette vala. Elabával rengetgette vala, s szájával mondogatta vala. Aludjál, aludjál, Istennek baránya, mert te jöttél világváltságára. Csángóföldön születtem, és az én gyermekkoromban még egy középkori gondolkodású világ volt, főleg jó értelemben, most innen visszanézve. Amikor az embernek voltak korlátai, mindennek helye volt, annak is, amit tesz, annak is, amit kimond, annak is, aminek, mit nem mond ki. Az a világ, amelyben egy ember tudott gondolkodni egy életre, vagy egy annál is többre tudod gondolni, mert mindig ott volt a másik világ is, az a világ, amely fog jönni, és ebben a világban úgy cselekszem, hogy a következő világban is helyem legyen, mert valahol nyoma mindennek marad. Egy olyan világ volt, amelyben sok minden belefért, nem nagyon láttak ki belőle, de feltaláltak magukat, és volt annyi tér abba a kicsi világba, hiába volt zárt, hogy mindig tudták, hogy mi volt, mi van, és mi lesz. És nem volt egy zárt világ olyan szempontból, hogy mindig úgy gondolták, hogy van a túlvilág. A túlvilág a mindennapjaikban benne volt. A régi ember nem volt megelégedve annyival, hogy csak ő egy puszta ember és kész. Volt igénye arra, hogy elképzelje legalább, hogy mi lehet a túlvilágokban, a másik dimenziókban az embernek. Volt kilátása más dimenziókban, volt megérzése, megérezte hogy a történéseket, hogy mik fognak történni, megérezték. Volt olyan, hogy megálmodták, de nagyon hallgattak az ösztönökre, odafigyeltek mindenre, amire a mai ember nemhogy nem figyel, nem is gondol. És akkora nagy tapasztalatuk lett egy idő után, vagy örököltek akkora tapasztalatot sok mindenben, hogy nagyon sok minden segítette őket abba, hogy
hogy eligazodjanak, valami kapaszkodó volt, ha beigazodott, hanem adott valamilyen kapaszkodót, valamilyen fajta kapaszkodót. Egy kézzel egyengetem, vagy még csipegetek hozzá, hogy legyen egyenletes a szál, amit vannak. Ritkán szoktam fonni, inkább vannak kedvéért, hogy lássák meg az unokáim is, hogy van ilyen. Régen szőttek, kötöttek ilyen fonálból mésnapi pulovereket, kesztyüköt, zaknikat, téli zaknikat. Ezt a fonalat, amit le tudunk mi fonni, semmilyen gép nem tudja. Én azt gondolom, hogy nagyon szép dolgokat lehet csinálni így a fonval. Nekem ott vannak festett, én festettem meg növényi festékkel. Én kicsi gyermekkoromban rengeteget fontam, ez én kicsi gyermekkoromban még a nyaszolójéból is a gyermekek kezdtek fonni csepüt, és azon tanultak, de azt is felhasználták zsákoknak, lepedőknek. És aztán később engedtek meg, hogy fonjunk ilyen finomabb dolgokat. Az én gyermekkoromban és lánykoromban összegyűltünk. Volt télen hosszú telek voltak, és voltak ilyen viharos telek, és akkor elmentünk egymáshoz, vagy a szüleink, édesanyjaink elmentek egy barátnőhöz, délután is mentek Guzsolyasba, csak úgy mentek meglátogatni egymást munkával. Nem úgy mentek, és akkor néztek tévét, mert tévé nem is volt, de ha elmentek látogatóba is mésnap, akkor a fonalukval mentek, vagy a kötésükvel. Nem nyaszolja, hogy így volt. És akkor hát ott úgy telt az idő, hogy barátkoztok, beszélgettek, mesélgettek, de közben dolgoztok is. Igen. Aztán este voltak a guzsolyosok, a komolyabb guzsolyosok, hogy összegyűltek többen, ott aztán jöttek legények is látogatóba, és a guzsolyosba. Ott még viccelődtek, még tréfálkodtak, és a nagyapám mesélte, hogy amikor ő legény volt, volt a falunkban neki volt egy barátja, aki nem tudott járni, szintén legény volt ő is, és ő tudott furulyázni, a nagyapám kobzozni, és akkor mentek így Guzsolyasba, hogy közben zenéltek, és mivel nem tudott járni ez a barátja, ő vitte a hátán, és Guzsolyasba vitte a hátán, hogy legyen furulyásra. Aki hangszeren énekelt, nálunk a faluban kobzos, megházasodott, akkor le kellett tegye. Hát már nem illett, hogy ő járjon Guzsolyosba, és ott zenélgessen. Most igen, elhoztuk. Most betakarjuk így, aztán megcsináljuk. Ezt mikor még a vetőn felvetik, akkor viszik keresztbe. Ezt. Úgy vetik, és akkor ennek van egy keresztje. És ez pamutból van. Ha tesznek gyapjú antakat, akkor az egy kicsit keményebb bernic lesz. Ha szintén gyapotat, akkor egy nyári bernic, egy ilyen kényelmes bernic lesz. Régen voltak komoly szövőszékek. De akkor szőttek elképesztő széles szőtteseket, azokhoz olyan kemény bordok kellett,
katrincákat, lepel, régen lepelszoknyák nagyon szélesek voltak. Voltak ilyen magas asszonyak, és a földig ért a szoknyájuk, azok hát, több mint egy méteresek voltak a szoknyák. De volt olyan szövés, amit ketten kellett, tudták csak. Azok rakottak voltak. Igen, azok rakottak, igen, rakták. Ez egy nagyon egyszerű, csángó hagyományos szövőszék, amit bárki el tudott készíteni. Szóval egy családban a férfi elkészítette a szövőszéket. Igen. A szövést mindig hagyták ősztől tavaszig, vagy a nagybődben nagyon sokat szőttek az asszonyok. Ott fed ki. Bendike, jött segíteni ide? Ide gyere, és ezt megfogod itt szépen, de én fogom, jó? Tessék, gyere. Így. Csak szépen így fogod, jó? Ez egy kicsika motolla. Arra szoktak vatni az eszkulókot, mikor megfontak. Igen. Az orsóra felfontak, mikor megtőtte az orsó, akkor felvatték arra. Úgy vatték, mint csak egyik felére estették, a másik, én meg is mutattam. Meg is mutassuk. Uh-huh. Mikor tosztak alatt fejrissék, lugozzak, meg azt a kander bőrmelliket. És akkor innen mentek így. Így. És ott volt a keresztje, itt a közepibe, itt. És ezt végig, mikor kész volt, akkor levették így. Itt. Levették. És ott megkötték a keresztit. Igen. Mi megfogtuk gyerekek így. Igen. Igen, és így. Igen, és akkor itt kijött egy keresztje, és akkor itt kijött egy... Így mentek a szálak itt. ott soz volt a keresztje. Minden kézi dologból volt csámva. Minden. Kanderből meg... Fontak, minden gyöpjük fontak. Ez körbe volt, aztán ezt letekárték. Erről azt a tekárték le. Gamalyába. Gamalyára tekárték. Míg nem tekárték le, ha meg kellett lugozzák, mert lugozták meg, hogy fejérítsék ki a kandert, akkor tették így. Rendvászol, mert soszta vászlott, akkor télen szűtték ott, télbe. És nyárba fejérítték meg. Elmentek egy kacér háromszor, míg kifejéredett a vászl, mert ez egy gyöpot. Ezelőtt a gyopotból szűrték el vásznakot. És a sárik színű, és ki kellett fejérítsék. Nyárban fejérítés még volt a vásznak, hogy mentek a patokba. Martották be vásznot a patokba, tették ki egy gyepekre, vagy köttek köteleket, és rogták fel, hogy osszon meg. Mikor megosztott, akkor még mentek, és még rázták el a patokba, mind rázták rá. Tehát hosszú darab vásznak, ugyanúgy volt 30 metres. Fejér lett két felől, ugyan szépség volt. Igen. Fejér lett fejérvásznak. Az oldalja patoknak két felől, vásznak álnyótoktatva, és kötelek kötve, ez ingek. Elmentünk, mint bejött kollektív ideje, és elmentünk kollektívba, amikor volt az ebéd ideje, meg ettünk egy homor, és mikor többik lát, mellikek idősebbek voltak azok, fogtok no, nyugodni, de mi vettük elő varrót, fogtunk varni, hogy fél órában. Nem beszéltünk. Nem volt idő, hogy kelljen aludni ugyankor, nem aludt senki. Mindenki nézte, hogy el kell végezzek egy inget, mindjárt vasárnap fel kell vegyem, vagy valami, és akkor mindenki úgy tepelődött, hogy most... Úgy voltunk, mint a megszállottak. Horbában, mikor vasárnap, igen. Akkor mindenki nézte, milyen új ingben van, azt mondja. Ezt most volt. Mert fel kell tekárni ezt az egészet végig. És akkor tekerjük lassan, és akkor itt teszik a csipkéket majd, aki ott van. És akkor ő mondja, hogy tekerhetem el. No. Gyere, Bendike! Tehát fogod így, hogy ne billennek le. Fogjad itt, és Bendike ott. Húzd meg egy kicsit. Ah. Így. Na, no. Ne legyen gyenge. Egy kicsit feszíts meg.
fele, örökké gyengébb. Tessék? Nem, örökké gyengébb az egyik fele. Igen. Mert belül vetődik. Úgy kell legyen örökké. Belül vetődik. Hiába igyekszik az ember az. Mindig. Egyik oldala mindig egy kicsit meglazul. Mikor az egyik, mikor a másik. Szia, mama! Szervusz, édesem! Hát egy hét alatt nyaszalő leszőtte a szinte a hat matollát tettél, ugye? Hat matolla bernicét leszőtte. Hát majdnem az este fejezte volna be, csak én kértem meg, hogy ne fejezze be. Hogy, mert azt mondja, de vetünk majd egy másikat, vagy vissza, ha teszünk majd egy új szövét, mondom, nem, hogy maradjon meg ez, hogy meg tudjuk nézni. Ez a tekerő, amire rátekertük a szálat, ami fel volt vetve a vetőre, és a vetőre feltekerjük ezt az egész szálat. Először egy szálat, végig a hosszát lemérjük, a matollával, ahogy mondtuk a múltkor, és utána felvetődik az összes, hát az összes szál. Lehet látni, itt a szálat is színeztük. Ha idősebbnek, akkor hát a később a gornába úgy csánták, hogy idősebb aztán sötétebbnek. Se leányoknak, a fiataloknak, akkor tették rózsából, tették igen. Pirosból, tették kék, ilyenek. Régen a falvaknak is voltak színeik, mondjuk a diószéniknek az ingei kékesek voltak régen. De ha felmegyünk Kologorba, ott mindenki étünk kiválik, mert ott olyan erős pirosokat szerettek, a mai napig nem nyaszolja, mert nagyon erős, megismerni. Idősek is nem számítottak. Nem hallottak. Nem. Eskolához készül, az elsős gyermekek, melyiket indítsák az eskolát most, akkor itt Magyarországon, Pásztén valahol, akkor szokták, hogy adnak minden gyereknek az első esztendőbe, teszem nyakára. És akkor ez lenne fiús, úgy adták mintát, hogy így legyen. És még van egy fél, amelyik pirosos, veresses ugyan, akkor az lányoknak. És oda készülés. Akkor el kell vágjam darabok, bújjon egy metres tízesek, úgy hosszos, akkor hordják a nyakikon. De az ugyan minden bernic nálunk. Csak hogy ők arra kértek, hogy csánjak. Ilyen nyakkendőköt. Most elesztük. Onnan is kell a tekerőtől is én. Arra nem lehet ráülni? Arra is, próbálnak. Hát te magas vagy, neked jó. Ezek a lábítók, és egyszer lenyomja az egyiket, egyszer a másikat, hogy az nyisd. Még egyszer megíted. Fog meg itt közepén. Hogy ne. Még egyszer. Húzzuk, ne félj tőle. Jól csinálom. Biztos. Csak hogy itt fogja a bordát. Bordéron törnek elő fogok. Uh-huh. Így. Uh-huh. Meg kell lépni erősből.
Csak húzzad meg a szalmát. Nem hoztam be. Mindjárt belejövök. Járj lábam, járj ki ma! Én úgy érzem, hogy ma nagyon fontos az, hogy a mindennapjainkat hogy töltjük, hogy éljük meg. Mennyire tudjuk leegyszerűsíteni ezt a világot, amely olyan smikre épül ma, amiben nagyon-nagyon sok a fölösleg. Le kéne, hogy egyszerűsítsük az életünket. Visszatoláljunk egy olyan életmódhoz, amely nem ennyire kiszolgáltatottá teszi az embert. Mert a kiszolgáltatottságtól el tud jutni az ember odáig, hogy ennek a mai kornak a rabszolgája lesz, és nem tud a saját életében jelen lenni. Az ember az egyszerű fizikai életét be tudta tervezni, ki tudta gondolni, hogy tavasszal úgy veteményezett, hogy és egész nyáron úgy dolgozta meg, hogy ősszel, amit betakarít, és betesz a kamrájába még a padlásra, az a jövő őszig elég legyen. Ilyen fiatalabb bokrot szoktunk szedni. Itt van egy bokor volt szőlőnk, az nagyon, nagyon finom. Mikor kell galuskán, akkor csak leszedjük. Tőtikének is hívják, nálunk galuska. Bőjtkor hús nélkül, teljesen hús nélkül készítettük el, és lakodalomkor, vagy torra, vagy nagy ünnepekre tettünk húst is belé, de nagyon keveset, 10-15%-at csak húst, szalonnát, tepertűt, és a rengeteg zöldséget, rengeteg káposztát. Egyszer esze írtuk, és körülbelül 40 félét írtunk esze a lányommal. Nagyon-nagyon sok féle kerül a galuskába, és levélbe, káposztába, betakarjuk ezekbe a levelekbe, betakarjuk azt a masszát, azt a tőteléket, amit hosszú ideig csinálunk. Tavasszal torma levélbe is, száldob levélbe, ez a száldob hársfa. Hársfa levélbe. A hársfának vannak olyan hársfák, amelyeknek a tövinél vannak újhajtások. Csuda finom a levele. Ez csombor, ez otthonról való. Nálunk egész évben használják a csombort. Nyáron így zölden leszedik, és ősszel megszárítjuk, megdörzsöljük. És még a szárát se dobjuk el, mert a szárát betesszük a tőtiká alá, amikor főzzük, vagy a bablevesbe. Tőtikét soha nem csinálunk csombor nélkül. Minden időszaknak megvan a tőtikéje. Amit tudunk, amit találunk a kertbe, azt betesszük. De más levesekhez is, bőtélyes levesekhez is, azt, ami van a kertbe. Hogy már megkeverte valaki, mert ott felejtettem.
mindenféle kijön, akkor olyan leveset főzünk. Nyárban egyféleképpen, ősszel most kicsit pusztul le a kert, de ősszel is van mindenféle. Poré, paradicsom, ez a csombor. Nagyon jó illatú. Ugye? Igen. Nagyon szépen. És ezt mibe tudja beletenni? Most a tőtikébe? A tőtikébe is tesszük bele, és a fenekire, amikor tesszük oda főzni, uh-huh. akkor teszünk ilyen nagyonokat, mindenféleket, zöldségeket. Meg van őrölve, tepertjük, mint ki van sikra, és akkor áll van rakva, fagyasztóba. A csombort megszárítjuk, és aztán így megdörzsöljük, és akkor ilyen lemorzsolódik, és betesszük a tőtikébe. A magját, ami fekete, azt félretesszük, így megrázzuk, azt félretesszük, és elvesszük a kertbe, és megint lesz tavasszal. És ezt beszórom így a tőtelékre. Csombor tettünk, igen. Fekete borsot tettetek? Tettem egy kicsit. Tettél egy kicsit. Igen. Még sót, zöldeket kell sót vágni még kell. Sót. Engem Alina hívott föl, és igen, mesélte, hogy fogunk tőtikét készíteni, aminek a receptjére már rég kíváncsi voltam. Úgyhogy ennek már eleve nagyon örültem, de mindig nagyon szeretek időni hozzájuk, mert ez a környezet is nagyon otthonos, és mindig vihetek haza valami olyat, amit aztán a családomban is tudok használni, illetve a hétköznapjainkba átvinni. Megtanultam, hogy a disznóparaj ehető, és nagyon finom lesz ebbe az endivalóba, de csak a fényes levelűt szabad. Úgy gondolom, hogy a mai életbe abszolút át lehet vinni ezeket a tudásokat, amit itt kaphatunk, csak egy picit át kell fűszerezni arra a világra, amiben most élünk, de az alapgyökerei, tehát az alapgyökerek azokat mindenképpen át lehet ültetni. Szerintem azok az értékek, amiket a Mária is képvisel, azok olyan régre visszanyúló történettel rendelkeznek, és tulajdonképpen én azt gondolom, hogy nagyon sokszor történt már korszakváltás, amin átmentődtek ezek az értékek, ezért nem gondolom, hogy ebben a mostani korban ezeket ne tudnánk használni, azon kívül pedig hát éljük is ezt a mindennapjainkban is használjuk. Énekeket, táncokat, ételeket. Így egy ünnep kapcsán tényleg mindig megállunk, és akkor egy ilyen hosszan elkészülő, aprólékos étel mellett tényleg egymásra mm-hmm. tudunk figyelni, és ezt együtt tudjuk csinálni. Szerintem mindenképp alakulhat ebből egy évenként visszatérő esemény, és főleg, hogyha az ételkészítésen túl kézműves dolgok is előkerülnek, akár a szövés vagy a kerámia készítés, akkor mindenképp érdemes leülni vele, és ezeket megtanulni, hogy aztán a gyerekeknek is, a szüleinknek, de az otthon a családba hazavihessük ezeket a dolgokat. Olyan háromszög alatt. Igen. Olyan tessának, hogy ez szokta. Több módon szokta. Ez a kísérlet arra éleződik ki, hogy egy napnak vannak momentumai. Először ezzel kezdjük, hogy egy nap, hogy mi fontos, hogy történjen velünk egy nap. Megpróbáljuk megteremteni azokat a tárgyakat, azokat a javakat, amiket használunk, amik segítik az életünket, a foglalkozásainkat, a szövünk, varrunk, és azt, hogy miből élünk, vagy milyen ételeket, milyen egyszerű dolgokval tudjuk megoldani az életet. Hát reggel nagyon egyszerű ételeket ettek,
de ha mezőre kellett menni, akkor úgy olyan korán felkeltek, hogy főztek valamit, mert ebédre is kellett vigyenek a mezőre. És akkor nem volt olyan, hogy bemegy a boltba és vásárol valamit, hanem ő gondoskodott. És abból az ételből, mondjuk általában nyáron rántottát is készítettek ezekhez a levelek. Nagyon sok zöldséghez kellett valami kicsi szalanna, vagy rántotta szalannával. Azt feltették a levesekre, különböző levesek voltak. Mikor harangoztak délnek, a régen mindenhol hallatszottak a harangok. Csend volt, nálunk csak 68-ba, 69-ben jött az áram a faluba. Én már majdnem végeztem az általános iskolát, mikor lett áram a faluba. És emiatt nagyon, na hát csend volt nagyon. Minden hallatszódott más faluból is a harangszó. Akkor már mindenki letette a munkát, a kapát, vagy mi volt, kasza, kapa, letették, és akkor fordultak. Általában az asszonyok fordultak egy templom felé, keresztet vetettek, nem imádkoztak hangosan. Hálás volt az ember, alázottval élt, és hálásnak tanították, és ilyen berögződik az emberbe az, hogy hálás. Nem felejt el soha köszönni, nem felejt el soha megköszönni. Ebéd után egy kicsit pihentek, volt idő, vagy mindenképpen úgy illett, hogy egy kicsit lepihentek, mezőn is. Mi, mikor ilyen kicsi lány voltam, egy kicsit nagyocskább is, akkor mi azt az időt felhasználtuk, egy kicsit vartunk. Abba fél órába is. Mindenki vitte a varrását, vitte a varnivalóját, vitte magával. Még egy csepp borsot hát is. Hát a borsot is lehet tenni. Nem tettem még egy cseppet tegyünk. Sok. Igen, sok van. Sok vidítés. Sok kettőt elég. Tegyünk sok. Kezembe veszek egy levelet. Ez a céklalevél. Néha leszakítjuk, de ez olyan friss, hogy nem szakítom le ezt a darabka torzsáját, mert az nagyon finom, én szeretem. Teszek tőteléket. Levélnek szényekkel maradjon kühüllöre. Igen, igen. Azt érezünk. Így. És takargatom. A céklalevélből másképp kell takarni addig, és ilyen formája lesz. Mikor egy nagy ünnep van, vagy lakadalom, aprócskákat szoktak csinálni, és egyformákat, bocsúra, lakadalomba, egyformákat, szépeket, amikor csak így szombat este nekünk, akkor gyorsan összetekerjük, nincs idő. Mindenki úgy csinálja, hogy neki jól esik, a lényeg, hogy szép legyen, de nyaszolói nagyon szépek. Nem szabad megszorítani erősen, mert aztán, amikor fő, akkor meg tud pattani. Tessék? Csinálok most egy olyat, amilyet tudom. Igen? Ahol kiindulok. Te bolkázás vagy? Az vagyok, igen. Ó, a művésznő. Azt néznék. Egy idő után a galuska is, vagy a tőtika olyan lesz, mint az ember, mert tényleg a... Emlékszem, mikor nagyon sokan valahol csináltunk, 6-an, 8-an csináltuk. Ilyen, a tőtikét, akkor egy nagy edénben mindenki látta, hogy azok azok a néne Márisi, azok a mámikái, azok a... Volt, hogy 1-2-3 óráig kellett tőteni, mert ezt is majd sokáig kell tőteni, és közben volt, hogy... Imádkoztak, vagy énekeltek, vagy beszélgettek, a legtöbbet beszélgettek, rendítek, hallottátok-e, hogy mi történt Klézsén, hallottátok-e, hogy Diószínben mi történt. Nem mindig nagyon valós dolgokról beszéltek, nagyon szerették, elképesztő, vagy csodálatos képzelő erőjük volt, ilyenkor főleg, mikor dolgoztak, és mindig átcsúsztak egy olyan... Ma úgy mondjuk, hogy valós vagy nem valós, de nem biztos, hogy ez igaz, hogy valós nem. Lehet, hogy minden igaz, amit el tudunk képzelni, nem? Lehet, hogy a képzelet az igaz, és nem az, ami történik. Mikor lakodalomba csinálták a galuskát, akkor hújogtattak. 9 buketerica, füte lenne galuska!
Még egyszer? Még egyszer. És aztán kezdtek nem ilyen csuforósokat is, mert így nyirász a készülő. Fogtok kiotnálni, és igen. Akkor egy cseppitolt hozzanak, akkor azt mondták. Igen. Hogy ég oda a geluska. Ég oda a geluska. Füstölni fogott a szant. Kilenc buketerica, kilenc, mi hanyag vagy? Szakácsnő. Aha. Kettő, négy, hat. Itt csak hatan vagyunk most. Kilenc szakácsnő, és mégis főtelene galuska. Hát ezek ilyen csufolósak, csufolósak szoktak lenni, lakodalomban is. Lakodalomban nem. Csiripe, neke, fecskék, riszegeke, menyecskék, elől járják fotába, hátul rossz katrincába. Elől van egy szélecska, hátul fúj a szélecska. A sokkal. Ágakat? Igen. Azt mondja, hogy arra is gondolt, hogy kibírja venni ezekből. Így, és akkor berakjuk. Én elkezdem, és akkor rakja mindenki, hogy legyen része benne. Á, igen. Nem? Ki hogy csányjuk, úgy teszi be. Igen. Sorba úgy tegyétek be. Tegyen mindenki így, szépen egymás mellé, nézzetek bele. Igen, látom. Megyünk körbe szépen? Igen, igen, csikába. Úgy is lehet. Rakjátok nyugodtan, szépen. Hogy ne látom. Mit csinálok? És a végére megy a paradicsom? Igen, a tetejére. Mindent belérokunk. Töltsük fel vízvel. Tetejére teszünk még valami leveleket. Hol leborítódik. Itt van hamarabb teve valami csombor, szőlőkórók, levelek, utána valami szalonnadarabok, és aztán jön geluska. Fel van jövő félig, abban faliban még rakódott egy szalonnadarabok B közékben, B geluska közébe, és onnan elé felé még jöttek rendek fel geluskával, onnan még rakódott itt, majd ma fogyott B tőt meg, akkor még egy rend szalonna, tehát imittam ott úgy, és azt a geluskos, akkor az ennyi, lefagyjuk. Megtüzelik jól a kemencét, berakják egy csiprokot csiporba, betesznek lávát, vizet, mindent felvizelik, és befedik. Most egy ilyen pletnire, mostanában ilyen pletnire szoktuk rakni, de régen, ha nem volt pletni, akkor raktok egy nagy tüzet, raktak egy nagy tüzet, és körbe rakták ilyen csiprokkal, mert ha lakodalom volt, akkor sok kellett. Régen a galuska, ez az étel volt az első étel, amit ettek, utána ettek levest. Megfőtt, megsült, és elképesztő, csodálatos ízei maradtak ebbe a fazékba, még attól, hogy szeretettel és alázattal és megelégedve, és nem is tudom, hogy mondjam, mindent megköszöntek a Jóistennek. A régi ember észrevette a szépet, a jeleket, a jót. Azt gondolom, hogy még ezekre a dolgokra is kéne, hogy fogékonyok legyünk, vagy leszünk fogékonyok, vagyunk fogékonyok. Közben felforrt a víz, és ráöntjük a galuskára, a tőtikére. Lassan, és akkor nagyon gyorsan el fog kezdeni főni. Fúj a szél is, ez még jobb. Itt van egy másfél kiló liszt, buzaliszt, és beöntöm a közepibe ezt az előkészített kovászt. Nagyon-nagyon-nagyon egyszerű, és nem kanállal, hanem kézzel fogom meggyúrni. És meleg vizet öntögetek hozzá. Ezt egyedül is el lehet készíteni, mi egyedül szoktuk. Ez egy nagyon-nagyon egyszerű lipét sütünk ebből a tésztából.
Ha cifrázni akarjuk, akkor teszünk belé tojást, szoktunk tenni tejet, tojást, aludt tejet, vagy ásványvizet, tejfölt, ami van a házban, vagy van olyan, ami, amit nem jó tartani túl sokáig, belégyúrjuk, és nagyon finom lesz. Egy kiló lisztből egy egész családnak, 7-8 embernek, mi annyinek sütünk egy kiló húzalisztből. Az asszonynak születik valaki, nőnek születik valaki, akkor, akkor kell, hogy gondoskodjon a szeretteiről, a családjáról, és ha van egy kiló búzalisztje, vagy ha van egy kiló búzalisztje, akkor, akkor azzal lehet kezdeni valamit. Én azt gondolom, hogy egy kicsit jobban kéne, hogy megbecsüljük azt, hogy búza, kenyér. Otthon a sütőbe is meg tudjuk sütni, meggyúrja, és akkor másképp eszi meg az ember, amikor ő csinálta. Nem? Ez biztos, több, több becsülete van annak, amit csináltunk mi, nem? Így szépen. Le szoktuk nyugtatni, és vetünk egy kereszt, hogy annak jönnek szentelek. Úgy mondták a régieink, hogy, hogy az áldott étel az, az sokkal jobb. Egy talpra esett asszony, nagyon jól csinált mindent. Nem annyira talpra esett, is meg kellett oldja az életet. Ahhoz, hogy egy kisebb világot, egy családot, vagy egy kisebb közösséget szépé tudjunk tenni, szerintem a nőnek nagyon-nagyon fontos szerepe van. A nők kell, hogy legyenek a kezdeményezők. A nők kapták a jó Istentől, a mindenségtől azt a feladatot, hogy az életet is továbbadják. Én nem tudom elképzelni azt, hogy mi valahogy kikerüljük ezt a feladatot. Látom én is, és mások is látják, hogy ez a modern világ az életnek nem adott megoldást. Alázottal meg kell találjuk a mai időknek a megoldását, hogy az ember hova, hogy. Szerintem nagyon fontos. Szépen megkelt. Régen még ki is vettük így, összegyúrtuk, kivettük az asztalra. Igen, igen. Kitették, és aztán így kigyújtotta édesanyám, és akkor egy kicsit összegyúrta. És aztán így tudtuk, hogy elvágjuk hány darabba, hányba kell lasszuk. Gyúr meg jól. Én addig csinálok egy-két lipécskét. Hoppa! Ez igen nagy most a tűz. Nem baj, meg kell forrósodjon, s aztán. Jaj, bocsánat. Semmi. Keresztbe nyújtom. Kenyeret is szoktak így elől, mikor nem fél be a ilyen tepsikbe, akkor elől a kemence elejébe, legelejébe, oda levélre tettünk már, tormalevélre, minden, káposztalevélre. Akkor felvette a formáját, és egy kicsi ízet is kapott. Nem baj. Klizsei nagyapám főzte a pálinkát, az üst körül ugyanez a hangulat volt. Meggyújtotta a hosszú pipáját, ment a füstölgés, pálinka illat. És régi mesék, mindig mesélt a múltról.
házat, és akkor van. Na, akkor. De nagyon jó volt állapot. Az jó, legalább arról is. A szakrális ideje az életünknek, a minden napi életünknek, és a fogyasztói része között olyan nagy a különbség a kettő között, hogy az egyik szinte elvész. Hát, ha nagyon precízen csinálja az ember, akkor megszámolja. De így, amennyit vesz a tű, igen. És akkor menjen szép szegesen. És belezom, hogy egy kondorút is. Csapjunk egy himecskét felől. Himeztük meg. Előre megyek. Ugyan volt el. És akkor veszek egy párszálat, így. Himecskékbe. Így, felhúzom. Bármit be lehet szegni, amit hordunk, amit ráterítünk az asztalra, vagy nem géppel, hanem így, a kézileg, és akkor szép a széle valaminek, ugye? Nem? Így. Itt kezdtem egy másikat, de így azt szépen. És aztán ezt lehet variálni tovább. Beléültjük a cérnát ebbe a szegésbe, amit rákerül. Utána ebbe a részbe, ahonnan kiszedtük kihúztuk a szálakat, és akkor felurkolom így, és meghúzom. És akkor már is megtörtént, mert ő akkor összeszedi azt a pár szálat, és felhúzza ide a szélhez. És akkor megint felhúzom, és akkor szép lesz így, nekem tetszik ez a szél, így. Ezt lehet tovább variálni, és ez csak fehérbe, mint ha egy csipke lenne, nem csipke, de ez is egyfajta díszítése egy szélnek, egy abrosz terítőnek, a szélinek, vagy lehet ez mintázott is, csak egy ilyen mintázott anyagból, egy impregnált anyagból, és ha kézileg van meg pészekbe a széle, az sokkal szebb. Még van egy ilyen jó érzés, hogy azt én csináltam. Másképp áll hozzá az ember, ha van valami köze is hozzá, nem csak ott van egy puszta terítő, hanem van valami közöm hozzá. És a unokám megkérdezi, hogy vagy megjegyzi, hogy milyen szép, akkor mondom, hogy én csináltam. És akkor ő is akar csinálni. Az itt két felül, az egy kondorgó. És akkor a másodlagos papírozás, amit nem felül. Igényesen. Az a kézi papírozást. Az is kezdem, jó? Én, igen, lehet, hogy van, aki ismeri is. Öröm napot adott nekünk az egek jósága. Született meg Krisztus nekünk Dávid városában. Estére annyian mentünk vecsernére, félig teli volt a mise, vecsernén is. És minden este volt éneklés. Olyan hangosan énekeltünk, amennyire csak tudtunk. Nagyon hangosan énekeltünk, mert nem tudom, az volt egy ilyen mentalitás, vagy egy ilyen hiedelem, hogy hát, hogy mindenünket belé adtunk. Ez az igazság. Még próbáljuk meg? Öröm napot adott nekünk az egek jósága. Nagyon sokan azt mondják, hogy mikor marad idő, hogy imádkozzál. De nem csak az imára, hanem arra, hogy az ember tudjon magával lenni egy kicsit. Mert ha magával tudna lenni egy kicsit, ha magával fog tudni lenni egy kicsit, akkor előjönnek azok a belső igények, amelyikeket talán beszorította ez a mai életmód, beszorította oda belül. Én mikor mondom a névtelen szenteket, vagy tényleg visszagondolok ezekre az emberekre, akik mindent tudtak, amit meséltem egy napról, és úgy élték le mindennapjaikat, úgy várták az ünnepet, mert megvolt az ideje az ünnepnek is, megvolt a tisztelete. Át tudtak változni, mindig át tudtak változni, mert persze, mert minden nap gyakorolták az átváltozást. Minden nap gyakorolták.
És egy idő után ez az egész ad egy akkora tartást, egy olyan tartást az embernek, hogy, hogy teljesen átnemesedik. És én azt gondolom, talán ezt látjuk azokon a régi arcokon, mert vannak régi felvételek, nem? Vagy fényképek. És látunk valami szépet, valami megmagyarázhatatlant, valamit, amit úgy szavakban nem nagyon tudunk beönteni, vagy elmondani. Amilyenek mi is szeretnénk lenni, én azt gondolom nagyon sokszor, nem? A fényes nap íme lenyugodott, a fűt színe sötétbe maradott. Nappali fény éjjelre változott, fáradtaknak nyugodalmat hozott. Vessünk számot, hát édes Istenem, hagyd lelkemet, ne kelljen féltenem, hogy lehessen bátrabban szólanom. Midőn meg kell előtted állanom. Ne szólíts ki, Uram, készületlen, ne szólíts ki, Uram, készületlen. Vezess elébb az enyhítők útra, s úgy bocsáss el minket e nagy útra.